Sziasztok, Róka vagyok, ez pedig itt a Róka Tour. Most röviden bemutatom a kertet és az érdekességeket, amit lehet róla tudni. Tartsatok velem! Elsősorban ez itt az én kis kertem, amit rendbe hoztam. Hát most láthatjátok, hogy egy kicsit fűcsomós a helyzet. Kikopálásra szorul ez a helyzet vele. Ahogy haladunk tovább, láthatjuk a csodálatos megyfát. Erről kajáljuk a meggyet. Haladunk tovább, itt már veszélyesedik a helyzet. Ez a jó öreg fa, ez... Várjátok, mindjárt eszembe jut. Orgona fa. Picit el van burjánzva, ha jól megnézitek. Hogy is mondjam, mindenütt ez van ebbe a sarokba. Kicsit ki kell majd ritkítani. Jövünk tovább. Láttuk egy valami betongerendát, talán a Szovjetunióból maradhatott ránk. Nem tudom, mi lesz vele. Valami lesz, az a lényeg. Ez megint csak egy orgona származék. Ott meg egy kiszáradt fa. Jövünk tovább. Nézzük csak. Ez kérlek a hársfa volt. Levirágzott. Ennyi. Jövünk tovább. Itt óriási nagy fény van. Pókháló kiáj. Ez is valami fa. Kezdemény. Itt láthatjátok az ezüstfenyőt, marha nagy. Csodaszép. Kicsit már vágtam le belőle. Jó lesz tüzelőnek. Ez pedig majdnem a baleset. Na szóval ez pedig a gázóra. Csodaszép ez is. Ahogy itt lett hagyva, úgy néz ki. Jövünk tovább, megyünk a kert első részére, ahol szoktunk tevékenykedni, mert hát itt látjátok, évek alatt semmi nem történt. Ilyen gyönyörű szépen alakult a helyzet. Elérkeztünk a másik oldalra, itt látható egy vad rózsa, bokor, meg itt is. Itt meg a gyönyörű szép kuka, ami ripitjára van egy kicsit törve. Na, haladunk tovább, ez valami fa. Nem sok vizet zavar, ez ringlószilva akar lenni. Valami keverék, de hozta, össze-vissza porozta. Ez lett belőle, mutatom közelről. Hát ez a valami akar lenni. És hát akkor haladunk tovább. Haladunk szépen tovább. Na most, ez a rész, ez egy külön epizódot érdemelne. Ez a szén, ami a bográcsból ide került, ez a szén. Haladunk tovább, láthatók tojáshéjak, citromhéjak. Hát egy virágtölcsér, amiből virág már talán nem keletkezik. Ez ilyen ganajos, kisebb ganajos B, ugyanis van egy ganajos A, amit majd későbbiekben fogok megmutatni. Haladunk tovább. Itt áznak a bográcsok, vizek. Ez a tűzrakó. Kezdetleges, de nagyon jó kis tűzrakó. Célnak tökéletesen megfelelő. De haladunk szépen tovább. Ezek itt a paradicsom, paprika, palánták, csodaszépek. Lesz rajta szép paprika, paradicsom. Ezek a tökjeim. Itt virágzik is. Az patiszon lesz, meg cukkini. Az ott krumpli. Gyönyörű szép, ez egy vadgesztenye bokor. Jelentősége nincsen, ugyanis nem fogyasztható a gesztenyéje. Látható egy szál eper, ennyi maradt a nagy eperültetvényünkből. Itt is van egy pár szőlőnk, van még pár csonk. Az ablakot ne kérdezzétek, az egy üvegház akart lenni, csak hát így sikerült, ennyi. Jövünk szépen tovább. Mindjárt. Lássuk csak. Ez volt annó az emésztő. Mivel rákényszerültünk beköttetni a csatornát, ezért az emésztő funkciót vesztette. Be lesz temetve idővel. Minden kiszáradt fa. Itt is. Ez megint csak orgona, csak fehér orgona.
Ez is szépen el van burjánzva, hogy látjátok. Ettenbúró is komolyan eltévedne itt. Minden állatfaj megtalálható, iszonyat nagy tücsökciripeléstől kezdve minden. Jövünk szépen hátra. Itt szőlő fut fölfele. Látjátok a levelét. Itt ez egy hársfa megint csak. Óriási nagy. Ennek a nejlonnak jelentőséget nem tulajdonítok, mert ide lett téve. Ennyi. Ezt akarja le a vízórát. És megyünk a kert hátsó részébe, a fészer, és a kert hátsó részébe.